Sziasztok! Az ikerlángokat nézzük meg, mi újság velük, mit lehet róluk tudni, úgy általában véve, és mindjárt itt a legelején elmondom, hogy valami meglepére készülök a kedd esti videóban, úgyhogy azt is nézzétek meg, mert remélem azzal megint valami meglepít okozok mindenkinek. Na, és mint mondtam, a mai videó az ikerlángokról szól is, így általában az ikerláng és a lelkitás videók elején azért beszélek az én nézőpontomról az ikerlángokkal kapcsolatban, meg a lelkitársakkal kapcsolatosan, és én úgy vélem, hogy mindaz, ami a köztudatban terjed, az egy részinformáció ennek az egésznek, és mint ahogy minden mással is, csak egy részét, egy kis szeletétvel is megelégszünk általában, az emberek többsége, én nem tartoztam sosem ebbe a kategóriába, mindig nagyon-nagyon sok oldalról igyekszem megközelíteni mindent, és annál is inkább, mert ezzel a tehetséggel születtem, hogy én nagyon sok szempontból képes vagyok látni dolgokat. Most már kiegészült ezzel az egyéb érzékelés képességgel is, úgyhogy innen fakad ez az én más nézetem, más nézőpontom, például az ikerlángok terén is. És azt gondolom, hogy az ikerlángok olyan lények, akik mi vagyunk, mindannyian egy ikerlángok vagyunk, csak még nem aktiválódtunk. Aki még nem aktiválódott, az még keresi a társát, aki egy férfi és egy nő, kizárólag, és csak is. Ez a nagy teremtésnek a részeként van az, hogy csak és kizárólag férfi és nő lehet ikerláng. Egyes irodalmi, tehát egyes szakirodalomban, vagy mondjuk így feljegyzésekben őket duálpároknak is nevezik, akkor cserélni kell, fordítani kell, mert a szövegkörnyezetből kiderül, hogy valójában melyikről van szó, ugyanis az egyik a másikhoz tartozik, az egyik kiegészíti a másikat, mert ha maradunk az ikerláng szóhasználatnál, akkor a duálpárok azok, akik elvégzik a piszkos munkát, és az ikerláng egyik és másik tagjánál is. Például, ha egy hármas kapcsolatban van egy ikerláng pár, és ott van egy meglévő kapcsolat, akkor az a meglévő kapcsolat a duálpáros kapcsolódás, akinek az a dolga, hogy a középső szeméből idézőjelben embert faragjon, tehát hogy ő azt a életfeladatát, amit ez a középső személy vállalt, az letudja. És akkor innentől kezdve, hogyha ilyen szemléletben nézzük a világ dolgait, akkor egészen minden értelmet nyer, mert én úgy tapasztaltam, hogy ennek a teremtett világnak olyan tökéletes rendje van, amilyet csak a teremtő, más nem tud elvégezni, csak a teremtő, és ez is abba tartozik. Úgyhogy ezért vagyok én ennyire biztos abban, amit mondok, mert minden illeszkedik a legapróbb részletekig is az én gondolat és világomba és az én nézőpontomba. Na, a mai bevezető ennyi. A többit, ha más valamire kíváncsiak vagytok, akkor a többi ikerlángos videón elején mindig valami másról beszélnek többnyire, úgyhogy most megnézzük azt, hogy ők, akiknek az energiáját ma látjuk, őróluk mit lehet tudni, hogy van az ő kapcsolódásuk. Lássuk. Mit lehet tudni erről az ikerláng kapcsolódásról? Mit lehet tudni erről a kapcsolódásról? Úgy tűnik, hogy most egy olyan párról van szó, akik jelenleg külön vannak, külön fejlődnek, elképesztően nehéz dolgok van, bármilyen szituációról szó lehet. A lényeg az, hogy nagyon nehéz, és ez azért van, hogy megszülessen végre a fizikai síkon is
a kapcsolódásuk, és ne csak egy ilyen időnként összefutunk jellegű kapcsolat legyen. És ezt akkor elmondom még itt az előzőhöz is hozzátartozóan, hogy általában nem az a célja egyik ellenkapcsolódásnak, hogy a fizikai síkon abból párkapcsolat legyen, vagy egy elköteleződött kapcsolódás legyen, de hogy a következő 20-40 év energia mintáját előre nézem, ennek a tükrében az látható, hogy erre bizony nagyon nagy szükség van, és szerintem ezt nem véletlenül, hanem nagyon is pontosan kiszámolták azok, akiknek ez a dolga a világ mindenség iránygatásában, és nem emberiségről beszélek, hanem a láthatatlan világ tökéletes lényeiről, és ők ezt nagyon is jól megtervezték így előre, hogy mire van szükség. Ebből eredően az a 144 000 ikerláng létezik típusú dolog, hát akkor így talán más fényszögbe kerül, hogyha ezt így látjuk, és még mondom, a következő 40 évben rendkívüli nagy súlya lesz annak, hogy minél többen megtalálják a párjukat, és az nem elég, hogy megtalálják, az egy kezdet, azért nagyon keményen meg kell dolgozni, viszont nagyon nagy a jutalom, ha sikerül ez, amit itt mutatnak a lapok, hogy most olyan energiát mutatnak, hogy abban támogatják azokat, akik már kezdik megütni azt a szintet energetikailag, ami elvárt, mindennek megvan a maga szintje, mármint itt az ikerláng kapcsolódásban is, meg hát más párkapcsolatokban is, tehát, hogy energetikailag csak akkor tudnak kapcsolódni, hogyha azt a égi mérőkével mért szintet el tudják érni, és itt nagyon arra mutatnak a lapok, hogy bizony vannak olyanok a nézők között biztosan, mert különben nem ez jön neki, akik ebbe az irányba haladnak, és nagyon közel járnak már. Na nézzük akkor, hogy mit jelent ez a halál. Úgy látom, hogy itt nagyon hosszú és kitartó munkáról van szó, illetve az is beletartozik ebbe, hogy ez alatt a türelmes és kitartó állapot alatt nagyon sok szenvedést és veszteséget kellett elkönyvelniük, akár mindkettőjüknek is, ugyanis az ikerláng kapcsolódásnak az egyik fontos követelménye az alázat és a szelídség. Mert hogy anélkül a teremtő iránti alázat és a mindenség iránti alázat nélkül nem lehet ikerláng fejlődésen keresztül menni. Ez a legjellemzőbb változás, mutató, és ezt magunkon is észre tudjuk venni, aki ebben benne van. Tehát, hogyha úgy végig gondol az ember, hogy 1-2 évvel ezelőtt én milyen voltam, és most eltelt néhány hónap, év, és hogy most milyen vagyok, hogyha ezt látja a különbséget valaki, akkor, és úgy gondolja, hogy ikerláng úton van, és ebben a szelídség, az elfogadás, a türelem, az alázat a legfőbb hangsúly, akkor bizony nagyon nagy az esély arra, hogy hát ő neki ez a szerencse és isteni áldás megadatott, mert ez bizony az. Na de megnézzük, hogy az utazás mit jelent, mert ugye nálam, itt ebben a kártyában a fizikai megvalósulást leginkább az utazás lapja mutatja. Hát nem kicsit váratlan események várhatók, bizony a hétköznapi szokásokat megrendítően, és nem is biztos, hogy csak kellemes lesz ez. És ezt azért mondom, hogy nem biztos, hogy kellemes lesz, mert például, mondok egy példát, hogy most mire gondolok, hogy
valaki szingliként éli az életét, megszokta már, megvan a maga ritmusa, és akkor bum, egyszer csak ott találja magát, hogy egy teljesen megváltozott életkörülményben, vagy anyagi, vagy munkahelyi, vagy párkapcsolati dolog miatt, és gyakorlatilag úgy, hogy szinte egyik napról a másikra, vagy egyik hétről a másikra kell ezt a korábbi szokásos életvitelét gyökeresen megváltoztatni. Hát ez akármennyire boldogító dologgal jár is együtt, ugyanakkor ott van mellette a rémület is, szerintem, mert hogy akkor ott minden felborul, teljesen át kell alakítani a dolgokat, tehát így ilyen ellentmondásos helyzetet látok, hogy itt nagy valószínűséggel ilyen hirtelen és örömteli is, meg szomorú változás következik be. No, hát akkor ez a Ikerlán kapcsolódás ilyen energiában van pillanatnyilag, és megnézzük, hogy egyébként hogyan gondolkodnak ők egymásról, milyen gondolataik vannak egymás iránt. Itt mondom el, hogy nagyon hasznos a Ikerlán úton az elengedés, az alázat és a szelídség irányába, és holnap este, vagyis jobban mondva hétfő este, hát ugye ma a tagságnak már kirakom a videót, és hétfő este kerül nyilvánosságra, de hétfő este 6-tól van az elengedés kurzus, vagy élő bejelentkezés minden 2 hétben, ahol még sok mindenről beszélek, mert az hát legutóbb már több mint 2 órás volt, de az körülbelül mindig ennyi, mert ott bővebben elmondom, hogy mi az akadálya annak, hogy nem sikerülnek az elengedések, mi a gátló, és hogy hogyan lehet kitartóan előbbre jutni, és például az Ikerlángutat is segíteni, és a kedd esti, 24-én esti bejelentésben is lesz meglepi, ami ehhez kapcsolódik. Na, akkor megnézzük, hogy milyen gondolataik vannak. Hogyan gondolkodik a férfi Ikerláng a nőről? 2 kérnék szépen. Hogyan gondolkodik, hogyan vélekedik, mit gondol róla? És mit gondol a nő a férfiről? Hát a férfi nagyon szeret vele találkozni, szereti a találkozásokat. Amikor nem találkoznak, akkor egyedül érzi magát, de valójában a találkozás alkalmával ő életre kell. Úgy érzékelem most. Na, lássuk itt a látogatást, hogy mit láthatunk, mit tudhatunk meg belőle. És az ötlet férfiről. No, hát itt ellentmondásos, mert ő például lehet, hogy nem hisz abban, hogy ennek az ő kapcsolatuknak égi vonatkozása is van, vagy ha igen, akkor nagyon nehezére esik az az átalakulás, amire itt szükség lenne az ő részéről, és bizony lehetséges, hogy emiatt aztán nem is mindig játszik tiszta kártyákkal, tiszta lapokkal, időnként behúz némi hazugságot, vagy félrevezetést, és mert hogy egyébként meg azt tudja, hogy a női Ikerláng az ő neki egy nagyon jó dolog, csak annyira jó dolog, hogy ő ezzel egyelőre nem tud mit kezdeni. Tehát mert túl nehéznek érzi ezt az átalakulást, túl nagynak, túlnak. Tehát, hogy így nagyon soknak, amit ő pillanatnyilag úgy érzi, hogy nem tud meglépni. Miközben a nő az pedig azt gondolja a férfiről, hogy a múlt értékeihez ragaszkodik, azokhoz az értékekhez, ami valójában üresek, aminek nincsen valódi tartalma. Na nézzük akkor, hogy mit jelent itt. Nincs valódi tartalma, az ajándékozásra kérek.
és a kevés pénzre is. Lehet, hogy már beszéltek ilyesmiről a múltban. Mindenképpen az látszik, hogy olyan, mint a légvárak. Tehát a női ikerláng úgy gondolja, hogy a férfi légvárakat épít, egy ilyen buborékba, álombuborékban él, és annak ellenére, vagy éppen azért van közöttük a távolság, mert hogy ilyen álomvilágban van a férfi ikerláng. Hát valószínűleg arra gondolhat itt a női ikerláng, ami itt a férfinak nehéz, hogy ő szembenézzen a valósággal. Hát az alázathoz mindenképpen az szükséges, hogy az őszinteség. Tehát anélkül, hogy nem ismerjük el azt, hogy miben vagyunk, meg ilyen légből kapott ideákhoz próbáljuk magunkat elhitetni, ideákkal, ami abszolút nincs összhangban a valósággal, a létezésünk mindennapokkal, akkor ez így nem fog menni, már pedig a női ikerláng úgy látja, hogy bizony a férfi az hajlamos erre. És megnézzük akkor, hogy milyen érzések vannak bennük egymás iránt, mit éreznek ők egymás iránt, ez a kérdés most, hogy ez az ikerláng mit érez egymás iránt. Kettőt kérek, először a férfi, mit érez a nő iránt, és a nő a férfi iránt, mit érez. Láthatóan a férfinak, annak ellenére, hogy nagyon nehéz átalakulni, nagyon nehéz a szokásait megváltoztatni, mégis ez a szokások, amit a nő mellett megél, vagy a nő szokásai, az neki nagyon is imponál, nagyon is tetszik, nagyon is vágyna arra, hogy ő ennek a részese legyen. Na nézzük a házat. És az örvendezést is. No, hát beszéltek is már talán erről, vagy ahogyan kommunikálnak erről, mindenképpen az látszik, hogy ezek a szokások, az, ahogy a nő számára az otthont jelenti, a biztonságot, a stabilitást és az értéket. Viszont ehhez megint előjön az, ami gyakran elő szokott jönni, hogy a férfinek azokat a régi dogmáit, a berögződéseit hátra kell hagyni, erre gondol is önmagában, amikor magába mélyed, és emiatt aztán itt az érzések szintjén is megjelenik az a bizonytalanság, amit már az előbb a gondolatoknál láttunk, és ez így teljes összhangban van, de láthatóan nagyon sokat jelent neki a nő, a teljes otthont. Azt az otthont, amit szinte mindenki keres egész életében, ahol otthon érzi magát, ahol olyan minden jó, még a nehézség is. Amikor nehéz problémákkal kell szembesülnünk, még az is elviselhető, és az az otthon. És a női ikerláng részéről hatalmas vágy van, újra és újra rátör ez a vágyakozás a férfi után. Na nézzük ezt a vágyat. És a váratlan örömet. Miközben ugye vágyakozik, meg újra-újra rátör, és néha, hát mondjuk így, hogy szerencsétlennek, meg ilyen nyomorultul érzi magát, ugyanakkor
és gyakran arra gondol, hogy jaj, hát külön vagyunk, és mikor találkozunk, ugyanakkor mélységesen, mélyen, legbelül nagyon szerencsésnek is érzi magát. Tehát ez a kettősség, ez jellemző az ikerlán kapcsolódásra mindenképpen. Ezt lehet megtanulni, vagy hát ebben tudok segíteni, hogy hogyan kezeljük ezeket, akikkel így együtt dolgozunk ilyeneken, hogy hogyan lehet ezt így magunkban elfogadni, illetve hogy ezt az alázatot és a szelídséget azt hogy lehet segíteni, mert az mind-mind azt szolgálja, hogy ezek a hullámvölgyek és hullámhegyek, ami itt megjelenik a női résznél, azok a kicsit csituljanak, és ne olyan nagy amplitúdója legyen, ugye mindenki ismeri a színuszgörbét, és akkor az ilyen először ilyen nagy, aztán szépen lassan le lehet ezt csitítani, és nem mondom, hogy meg lehet szüntetni, mert ahhoz a teremtőnek kellene lennünk. Mi emberek megtanulhatunk alkalmazkodni a környezetünkhöz, és ez a legtöbb, amit tudunk tenni, ha ezt alázattal tesszük, és onnantól kezdve már ez az egész ikerlán kapcsolódásnak a nehézségei már könnyűvé válnak, meglátjuk benne az örömet, a szeretetet, a szépséget, akkor is, ha nem vagyunk együtt, ha külön vagyunk a társunktól. És itt ez a lényeg lenne, és ahogy láttuk az elején, ha ezt el tudjuk érni, akkor, mint mondtam ott is, hogy van egy mérce, és annak a mércének, ha elérjük a szintjét, akkor bizony hát jönnek a csodák újra, és újra találkozhatunk, de nem is akárhogyan, legalábbis ezt mutatták az elején. Na most megnézzük a végén, azt, hogy mire számíthatunk, vagy mire számíthatnak ők a következő 1-2 hétben, ez az ikerláng mire számíthat, hogyan alakul a kapcsolatuk a következő 1-2 hétben. Lássuk, hogyan alakul a következő 1-2 hétben ez az ikerlán kapcsolódás. No, hát az látszik, hogy itt az érzelmek szinte beteges méreteket öltenek, mindenféle érzelemre gondolok itt, és megint ez a hullámzó érzelem, a hol fent, hol lent, de itt én nem azt érzem, hogy olyan nagy lenne már, mint ahogy a kezdetén egy ilyen kapcsolódás, a megismerkedés után ez olyan mértéket tud ölteni, hogy mindenki, akinek ebben része volt, az a poklot járja meg, amikor a legelején, ez egészen biztos, mert erről kivétel nélkül mindenki beszámolt, akivel erről beszéltem, úgyhogy de itt most nem azt érzem, hogy ilyen nagyon erős lenne, hanem valószínűleg történnek olyan események, amelyek megint ezt a kibillenünk a csöndes békességünkből. Na nézzük akkor itt a betegséget, hogy mi az oka itt ennek. Mi történik? Hát azok alapján azt mondanám, hogy elképzelhető, hogy a eltervezett találkozás sem jön össze, vagy legalábbis nem úgy, ahogy eltervezték, az egész félrecsúszik, és akkor ez még inkább rátesz a lapátra. Na hát emiatt aztán lehet bőven hullámvölgy, és a szomorúságra is kérek. És akadályozó tényezők is lesznek, ami miatt aztán vita, veszekedés, de itt van a jó tanács. Jó lenne, előbbre vívő lenne, inkább így mondom, a kapcsolatot előbbre vinni, hogyha ilyen dolog történik, akkor ez a sok elbizonytalanodást, hogy miért nem jön össze, és akkor ennek mondjuk olyan módon adni hangot, hogy állandó veszekedéssel, ez megint az alázat kategóriát erősíti, hogyha képesek vagyunk így magunkban
ezt elfogadni, hogy ezt nem mi irányítunk. Nekünk ebben annyi a részünk, hogy majd ezt minden túl kell élni a lehető legnagyobb érzelmi stabilitással, és ennek a végén ott vár a csoda bennünket, addig pedig megtanuljuk a türelmet, az alázatot, és ez az ikerlángútnak a valódi célja, hogy ezt megtanuljuk, és tulajdonképpen most azt mutatják a lapok, hogy már csak ennyi hiányzik ahhoz, amit az elején láttunk, vagyis hogy itt a kapcsolódás létrejöjjön ezen a fizikai síkon is. Én ilyenekről nem szoktam beszélni, ha valaki folyamatosan követi az ikerlángos videóimat. Én ilyet nagyon-nagyon ritkán mondok, de itt most nagyon erősen itt van annak az energiája, és nem csak itt, hanem a térben is látom, érzékelem, hogy ott is ott van, és csak reménykedem abban, hogy vannak itt olyanok a nézők között, akik miatt érzem itt is ezt. Úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek újra és újra a videókat. Köszönöm a lájkokat, a feliratkozást azoknak, akik még nem iratkoztak fel, és a kommenteket is köszönöm. És várlak titeket a keddesti, a 24-i videóban is, amikor, mint mondtam, meglepivel készülök, és meg a többi videónál is, meg a leírásban található elérhetőségen is, és minden más helyen is kereshettek. A Facebookon nagyon ritkán vagyok ott, mert azzal nem vagyunk jó viszonyban, valami miatt ő nem szeret engem, hát ezért inkább csak akkor itt vagyok, úgyhogy köszönöm mindenkinek, és minden jót kívánok, amíg nem találkozunk újra, sziasztok!